14 éves koromban elhatároztam, hogy fogszabályzót szeretnék csináltatni, azonban egy másik rendelőnél vettem fel a kapcsolatot. Ők azt ajánlották, hogy mind a 4-4-es fogamat ki kellene húzni, amit sajnos én nem akartam. Így aztán tolódott az egész, és utána később 2018-ban kaptam egy olyan ajánlatot, hogy az Egressy Dentálnál volt egy nyitási kedvezmény, aminek keretein belül a teljes kezelés alkalmával egy 20%-os kedvezményt kaptam. Ez tartalmazta magát a készüléket, a konzultációkat, a húzásokat, és a végén pedig kaptam egy fogfehérítést, illetve egy fogkő eltávolítást is. Itt nem volt szükséges mind a 4 fogat kihúzni, itt azt mondták, hogy simán megoldható a dolog, úgyhogy nem volt szükség erre a procedúrára. Maga az egész időtartam az kicsivel több mint 2 évet ölelt át, és maga a nehézsége az volt, hogy megszokjam. Azonban dr. Sáfrány Zsuzsa doktornő ezt nyugodtan kezelte, és bármilyen olyan technikát mondott, amivel ezt könnyen tudtam kezelni, akár a viaszos technikát, akár bármilyen olyan kenőcsöt, krémet tudtam használni, amivel sokkal könnyebbé tette a fogszabályzó mindennapos használatát, és sokkal könnyebb volt így ezzel a mindennapokat túlvészelni. Nyilván szükséges volt ehhez az, hogy más étrendet használjak, más ételeket ettem, másképp kellett a fogamat tisztítani, más volt a szájápolási technika, és leginkább az segített ebben az egészben, hogy a felső fogsoromon egy esztétikus kerámia sor volt, az alsón pedig egy fém fogszabályzó technika volt. Ami extra támogatásokat kaptam az Egressy Dentáltól, az, hogy mindig segítőkészen álltak a feladatokhoz, illetve hogyha bármilyen problémám adódott, akkor egyből SOS-ben készségesen álltak a rendelkezésemre, bármikor tudtam időpontot foglalni, úgyhogy én teljesen maximálisan meg vagyok elégedve a rendelővel. Ami a legvégén pozitívan érintett engem, az, hogy egy nagyon picit megváltozott az arcformám, ezáltal nem lett annyira hosszúkás, mint amennyi volt, egy nagyon picit szögletesítette az arcomat, ami nekem nagyon tetszik, illetve hogy bátran merem sminkelni magam. Leginkább a számat hangsúlyozom, ugye ezáltal, hogy ugye szép lett a fogsorom, valamint nekem a szakmámban is lényeges az, hogy egy ápolt, szép kinézetet mutassak, ugye az ékszeriparban dolgozom, ez jelentősen megváltoztatta a karrieremet is, mindenféle szempontból, és bátran merek mosolyogni, sokkal nagyobb az önbizalmam, úgyhogy én mindent csak köszönni tudok az Egressy Dentálnak.